Sziasztok! Jelenleg itt vagyunk Alsóőrsön, és megnézzük, hogy kell vitorlázni. Na, addig várjuk a szelet, addig megpróbálom összefoglalni azt, amit tanultam eddig a vitorlázásról. Átlagosan az ilyen nagyobb hajóknak 2 vitorlájuk van, a piciknek 1. Ez egy 21 láb, kb. 7 méter hosszú hajó, Imola, ami nagyjából 1 méter körül süllyed, ugyanis úgy működnek, mint egy kejfejjancsi, tőkesúly van az alján, és nem tud felborulni, akár mekkora szél van. Az első vitorlát azt fogvitorlának hívják, a nagyobbat, az pedig Rossnak, de most jelen esetben a fogvitorlánk is nagyobb, mint a szokványos szokott lenni. Ezek az ütközők azért kellenek, hogy kikötéskor a mólónak ne menjünk neki. Mind a két oldalt van egy-egy. És amikor elindultunk, ezt általában beszoktuk húzni. És hajószabályzatnak megfelelően kötelező megjelölni minden hajónak a nemzetét a zászlóval. A közhiedelemmel ellentétben nem úgy működik a vitorlás, hogy megtolja a vitorlát a szél, hanem a vitorla egyik és másik oldalán nyomáskülönbség alakul ki a szél áramlásának köszönhetően. Bernoulli törvénye szerint, ahogyan a repülőknél is működik a felhajtóerő, és fent az árbosz tetején látható a széljelző, és általában a széljelző irányába szoktuk beállítani úgy a vitorlákat, hogy a 2 vitorla között el tudjon menni a szél, ezáltal gyakorlatilag szívja magával a hajót. Illegalitásokba kezdünk. Nem. Nem? Meg kellene nézni az olajszintet a motorban. Miért? Mert szerintem eléggé füstöl. Nincs jó szabva. És ha fogyasztja az olajat, akkor utána kell tölteni. Az erőmű. Olajszint rendben, már csak a szél hiányzik. Elvileg viharjelzésünk van, a háttérben talán látszódik is. Percenként 45
villanás jelenti az első fokút, a 90 pedig a másodfokú vihart, és másodfokúban már úszni sem lehet. És a szél az nyaldossa a vitorlákat. Így jó. Közben ott elértük a 2-es fokú viharjelzést is. Buli lesz. Kezdődik a buli! Ez a vitorlán! Szóval megérkeztünk Földvárra. Alsóösről. Ez egy ilyen 15 km nagyjából, és a hajókönyvet ki is váltottuk egy ilyen frankó kis kártyára, amivel be szokunk menni mindenféle mosdóba. Fürdeni, mosakodni. Meg is mutatom, hogy működik ez itt. Szépen megreggeliztünk. Persze előző este hajóban aludtunk.
és hát sajnos elérkezett az utolsó nap. Első nap elmentünk Balatonkeneséről, eljöttünk ide Földvár, Alsóösre, aztán elmentünk Földvárra, onnan visszafordultunk, és most a 4. nap már megint itt vagyunk Alsóösön, és indulunk haza. Ez egy király hétvége volt, 4 nap, nagyon tetszett. A rumli az örök. Mi? Én most már szépen betraktam. Kirúgnisztad. Szóval miután rendet raktunk lent a hajóban és előkészítettük a vitorlákat, lassan ki is köthetünk, vagy elindulhatunk. Járó motor után kikötjük a köteleket, és motorral elvickélünk a kikötőből. Bár vitorlával is lehetne, de így most stresszmentesebb. Vissza. Na hát a mai adás az nagyjából ennyi. Találkozunk legközelebb. Addig is sziasztok!